Kezdjük portréműsorunkat és beszélgetésünket hol máshol is, mint a pályafutás elején. Mikor fogalmazódott meg önben először, hogyha nagy lesz, akkor szakács szeretne lenni? Igazán azt gondolom, azon a nyáron, amikor a 8. általános iskolát elvégeztem, akkor gondoltam, hogy mivel sok mindenhez fakezű voltam, tehát mint a többi fiú, hogy ipari szakmákba akart érvényesülni, azt gondoltam, hogy jó lesz, és szerencsésen sikerült felvételt nyernem az akkori kereskedelmi és vendéglátó szakmunkás képzőiskolába, és hát az elején nagyon nehezen indult a kérdés, de aztán később folyamán nagyon megszerettem a tulajdonképpen véletlenül választott szakmát. Mi volt a varázslatos az ön számára ebben a szakmában? Mi keltette fel önben az érdeklődést? Minden, amikor oda került egy ilyen házi konyhához képest az ember egy akkori hámor étterembe, ami egyébként egy jól menő lakart étterem is volt, és mellette nagyon sok az akkori gyárba dolgozó embereknek is ételt készített. Lenyűgöztek a méretek, még az üstöktől valamikor gyerekkoromban féltem is, hogy mekkora hatalmasak a mennyiségektől, amik az alakalatra tálaltak. Rengeteg olyan dolog volt, amit félelmetesnek, és aztán később egyre jobban szépnek tartottam. Műsorunk címe Mesterségem címere. Gondolom az ön életében is voltak olyan mesterek, akiktől megtanulta a szakma alapjait. Kik azok az oktatók, tanárok, akikre szívesen emlékszik vissza? Rengeteg olyan ember van, és most nem azért mondom, előttem van egy mikrofon, akinek nagyon-nagyon sokat köszönhetek. Tehát a pályám elején Kosákó Gyula konyhafőnökön, Molnár József konyhafőnökön, vagy akitől a munkának a sebességét tanultam valamikor, Rikvalszki Borbála nevű hölgy. Aztán későbbiek folyamán kollégáktól, tehát idősebb kollégám Juhász Csongor, akivel az iskolában 7 évig dolgoztam együtt, és nem tudom elfelejteni azt a rengeteg mindent, amit ettől az embertől mennyi mindent tanultam. De én mondhatnám azt nyugodtan, hogy Mátyás Rudolf, Kandik Ferenc ebbe a sorba tartozik, vagy a volt főnököm, szintén mesterszakács Karcagi Tibor, aki az iskolában, vagy Lőkös József úr, aki a Bükködiki vendéglátónál volt csoportvezetőm, és ugye nem is gondolná, hogy ez nekem sokszor eszembe, hogy őtől le is mennyit tanultam ebből a szakmából, és csak a töredékét említettem azoknak az embereknek, és nagyon sajnálom, hogy többen nem jutnak eszembe, de hát barátaimtól, társaimtól, kollégáimtól, sőt, van olyan dísztelem, amit gyerekektől tanultam. Megütötte a fülemet az a mondata, hogy a munkámnak a sebességét tanultam, mert hogy gyorsnak és sebesnek kell lennie egy jó szakácsnak? Hát a szakács szakma az nagyon-nagyon sokrétű. Tehát nem csak az a munka, amit egy tévében egy tévésztárszakács bemutat, az egy varázslat, és ez a vége már a szakmának. Volt szerencsém dolgozni az ökölsütéstől kezdve a miniszteri fogadásig, az 5000 fős üzemi konyha vezetéséig sok mindenben, de attól nehezebb munka, amikor egy alakarton, tehát étlapszerűtő rendelésen jönnek, és hál' Istennek van vendég, és 6, 8, 2, 5, 10 fő ismétlődik, és előétel, leves főétel, desszert, és úgy tálalt ki, hogy ez meglegyen. Én azt gondolom, hogy a szakácsszakmának ez nem is tudják a civilek, hogy ez micsoda hihetetlen nehézségű. Tehát az, hogy fizikailag is elfárad valaki, ez rendben van, de a végére a sok figyeléstől, az odatevéstől, tehát oda tesszük magunkat, akkor agyilag is borzalmasan elfárad, és egy ilyen napnak a végén, amikor egyetlen reklamáció nem volt, az maga a csoda tud lenni. Térjünk még vissza a szakma alakulásához. Hol kezdte a pályafutását? A Hámor étterembe kezdtem, az Újgyőri főtér mellett lévő, akkor egészen felkapott étterembe, akkor még minden nap élőzene volt, akkor minden nap délutáni nyitvatartás volt. Amikor volt egy horgász, egy műszaki, vagy vadászbál, vagy szilveszteri vacsora, akkor 880 fő ellátásáról beszéltek, tehát irgalmatlan sok felszolgálóval, nagyon sok szakáccsal dolgoztunk. Azt soha nem fogom elfelejteni, hogy 14 és fél éves koromban, 69-től 70-re alakuló új évkor, 8:30 dolgoztam 2:30-ig, mert hogy nem tudtak elzavarni a munkájáról azért. Ez ennyire emlékezetes időpont az ön számára? Nagyon, akkor már úgy éreztem, hogy nagyon imádtam a szakmát, pedig még nagyon kisgyerek voltam, és innentől kezdve tanultam is a szakmát igazán, tehát addig nem nagyon tanultam iskolába se, de aztán rájöttem arra, hogy ez csak úgy érdemes, hogyha nagyon oda teszünk magunkat, és nagyon odafigyelünk, hogy mit tanulunk.
Milyen fontosabb állomásai voltak szakmai életének? Milyen munkahelyeken dolgozott ezután? A vállalaton belül dolgoztam több étteremben, és egy alkalommal talán 74-ben elhelyeztek a Miskolci Nehézipari Műszaki Egyetem, akkor még tanári étkezébe, az úgynevezett tanári alakartra, ahol egy nagyon pörgős, nagyon gyors munkát kellett végezni, és ide mentem katonának Lentébe, ahol 2 évig dolgoztam szakácsként ott is, de az egy másik kérdés. A leszerelése után visszajöttem a Miskolci Egyetemre, ott, ahol mindenféle gólyabálokat, az alakartot, rengeteg fogadást csináltunk, nem csak az üzemi munkában, hanem egyáltalán máshogy gyakorlatot szereztem. Majd közben érettségítettem, aztán szakközépiskola érettségítettem, és a vállalatomhoz bekerültem az akkori Bükkvidéki Vendéglátó Vállalat értékesítés és termelési főosztályára, és így szakácsinstruktorként dolgoztam, igen, saját magamnak nagyon tetsző munkakörben. Mert hogy mi volt a feladat a szakácsinstruktorként? Hát ez tulajdonképpen egy nagyon nagy amit mondok, de instruálni, tehát tanácsot, szakmai tanácsokkal ellátni a többi szakácsot, még ehhez én elég fiatal ember voltam, de tulajdonképpen egyfajta ellenőrzési feladat, rendezvények lebonyolítása, egységeknek a szakmai ellenőrzése volt a feladat, és hát ezt nagyon szívesen csináltam, és azt gondolom, hogy akár akik ellenőrzött személyek voltak, ők is azért ugye nagyjából elfogadtak. És ezután hogyan folytatódott tovább a pályája? Ezután, akit nem mondtam a felsoroláskor, volt itt az iskolában egy idős mester, minden miskolci szakácsok atya, Kűni Józsi bácsi, aki elmegy nyugdíjban. És mivel az akkori itteni főnököm, a Karcagi Tibor úr tanított a szakunkásképzőiskolába, és tanított itt a Berzevicibe a Kiegen is, érettségizette kiegészítő tagozatán. Így azt arra gondoltak, hogy mi lenne, ha én jönnék egy gyakorlati oktatónak ide, amin 4 napig gondolkodtam, és mivel 17 éves koromban előfordult az velem, hogy szeptemberben érkezett 3-14 éves tanulók, én voltam a tanuló felelőse, és volt egy időszak az életemben, amikor 23 szakács tanuló volt a kezem alatt. Azt gondoltam, hogy ez egy szép feladat lehet, és megpróbáltam. És azóta folyamatosan ebben az intézményben dolgozom, és akkor mondhatom azt nyugodtan, megint csak nem nagy szavakat használva, hogy a munkám szerelmese vagyok. És ahogy említette is, jelenleg is itt dolgozik a Miskolci Berzevici Gergely Szakközépiskola és Szakképzőközpontban, és tanítja a tanulókat. Vendéglősképzés, tehát ez valamikor vendéglátó technikum volt, vagy szakközépiskola, így fogalmazva, aztán a képzés állandóan átalakult. Legjobb képzésünk talán a 4+1 volt, bár ez túl hosszú volt, amikor végeztek, és 1+ technikus itt rátettek, és azt gondolom, hogy ez egy eléggé tisztességes és tartalmas képzés volt. De aztán a szakképzés kicsit átreformálása miatt most már csak olyan tagozatunk van, ami 2 éves, és érettségizett emberek az úgynevezett vendéglős képzésben vesznek részt. Nálunk természetesen elég sok ételkészítéssel és nagyon sok gyakorlattal. Véleményem szerint egy varázslatos szakma lehet ez, és különleges a gyermekeket tanítani. Hogyan látja az évek, évtizedek alatt, hogyan változott a fiatal tanulók érdeklődése a vendéglátás iránt? Azt nem lehet kimondani, hogy egy osztályban mindenki, aki középiskolába jött, az akar lenni, ami. Tehát azt gondolom, hogy a mi iskolánknak még egy nagyon nagy része az akar lenni, amire idejött. Azt gondolom, hogy osztályból, ha fele vendéglátós marad, az nagyon jó arány. És én azt gondolom, hogy az ezelőtt 31 évvel lévő gyerekek és a mostani között inkább csak az a különbség, hogy más az érdeklődésük, jobban kitárult a világ, internet és a rendszerváltás és sok minden más miatt, de maga a szakmai érdeklődés az nem sokat változott, és mindig van, azt mondom, egy osztályban 10 olyan ember, akiért valóban érdemes csinálni, de nekem van egy olyan pedagógiai elvem, amit tartok is, és ezt mindig el szoktam mondani a gyerekeknek is, van nekem 5 gyerekem. Az 5 gyermekem 2 nagyon jó tanuló, és a másik 3 egy betyáros, az a másik 3 is az enyém, és ezt tartom itt is az iskolában. Hálásak a tanulók? Mit tapasztal, amire megtanítja őket a szakmai fortélyok, a szakmai kulisszatitkok? Minden esetben megpróbálják ezeket elsajátítani?
Ilyen szinten igen. Tehát, hogyha valami újat látnak, amit addig nem látnak, az mindenféleképpen jó. És nagyon fontos az, hogy az a gyerek az lássa azt, hogy az a mester, aki ott van, vagy az oktató, teljesen mindegy, hogy magabiztos, látszik az, hogy ő tud valamit, nem csak beszél róla. És beszéljünk még a szakmaiságról. Jelenleg most milyen megmérettetéseken, versenyeken vesz részt a tanulóival, diákjaival, milyen szakmai eredményekről számolhatunk be? Lehetőségeinkhez képest mindig részt veszünk olyan szakmai rendezvényeken, ahol a gyerekeknek valamilyen fajta újat tudunk mutatni. Tehát, hogyha ez egy Szentmihályi gombanap, és ott a ifjúsági csapatba indulnak, akkor megtudják azt, hogy milyen kellemes gombaételt lehet elkészíteni bográsba, vagy szabadtűzön, roston. És vannak erre jelentkezők, akik szívesen csinálják, mert azért egy ilyen versenyre felkészülni elég nagy munka, és azt nem kell elfelejtenünk, hogy versenyezni nem azért kell, hogy hidesszük a plakettet, hogy milyen szép, és ott van, azért is, de a legfontosabb az a tapasztalat, amit nyerhetünk vele, akár felnőtt, aki elviszi egy gyerekét versenyezni, az is. Beszélgetésünkben térjünk most vissza az ön személyes pályafutására, Járcsics Emil pályafutására. Milyen szép emlékei vannak szakmai pályájával kapcsolatosan? Voltak-e különleges ételek, voltak-e különleges receptek, amelyeket kifejlesztett, kitalált, létrehozott, és amelyekre olyan büszkén emlékszik vissza? Hát külföldi munkáim során rengeteg olyan dolog volt, amit egy magyar szakás nem ismerhet meg. Skandináviában megtanultam a tengeri halakkal, rákokkal dolgozni és bánni. Rengeteg olyan étel volt, például egy kék kagyló leves, ami finnül úgy hangzik, hogy színiszínpukka kejtó. Hogy csodálkoztam azon, hogy a kagyló kiáll a levesből, mert egy kagylófogóval és egy homárvillával fogyasszák el tózkenyére, és szépen lassan. De rengeteg olyan tapasztalatom volt, amit hogyha nem nyílik ki előttem a világ, akkor ezt nem tudhattam volna, bármennyire is szerettem volna, és ezek nekem, ez mind csodaként értem meg, mert teljesen újszerű volt, és egyáltalán büszke voltam arra, hogy én ezt is tudhatom. És ha minden igaz, még a dán királyi családnak is főzött. Szó szerint ez Finnországban megtörtént, a királynőnek ugyan nem, de a fia és a nörsze a mi házunkba lakott egy ideig. Ez egy Hankóban volt, egy rendkívül varázslatos félszigeten, és miután mi reggeliztettük, ebédeltettük és vacsoráztattuk a herceget, ezért aztán a papája, aki ott jakton hajózott és eljött az éttermünkbe, és 4 napon keresztül az egész küldöttség, és utána pedig, mivel látták a dánok, hogy a királyék nálunk ebédelnek, vacsoráznak, ezért aztán körülbelül 3 napig 70 fős dán csapatot is etettünk a király család mellett, akik személyesen jöttek a konyhára megköszönni az ennivalót. És visszaemlékszik arra, hogy nekik mondjuk személy szerint mit készítettek, mit főztek? Magyaros ételeket, tehát az ételek, amit a hercegnek készítettünk, az volt, amit általában Finnországban készítenek. De miután megtudták, hogy magyarok vannak, a papának már egyértelműen gulyás kellett főznünk, utána hortobágyi palacsintát, utána paprikácsékét galuskával, palócleves, tehát amit ott hirtelen elő tudtunk állítani anyagokból, például a gulyás az azért nem volt igazi gulyás, mert marha hátszínből kellett főzni, hiszen más marhahúst akkor nem tudunk beszerezni hirtelen, és abból nem volt igazi, de azért így is eléggé jó volt az a leves is. És pályafutása során kiknek, milyen ismert embereknek főzött még? Rengeteg államfőnek, színésznek, Sota Irénnek személyesen valamikor a Balatonon, Bíróicának, Trunkos Andrásnak, de rengeteg embernek, elég sok hírességnek. Just László egyszer ott volt egy vendég egy étteremben, amikor csináltunk neki egy ételt, és elvitte a sörös reklámtükröt, és felírta rá aranyszínű tollal, hogy nem is gondolta, hogy a Balcsi még ilyen helyek is léteznek. Hát ez is egy óriási dolog. Nagyon fontos minden ember számára a visszajelzés, a dicséret. Gondolom így van ezzel egy szakács is. A legjobb dicséret természetesen az, hogyha üres tányért hagy maga után a vendég az étteremben, mert akkor minden ízlet, minden elfogyott. De volt arra is példa, hogy szavakkal méltatták az ön munkásságát? Hát hál' Istennek voltak többször is, valóban, tehát egy szakács, hogyha megnézi akár rendezvényen, akár
akármilyen szinten dolgozik, az mindig megnézi, hogy mi jön vissza. Attól valóban nincsen nagyobb dicséret. Sőt, ezt illik egy konyhafőnök még meg is kérdezni a felszolgálótól, hogy itt a 6-os asztalnál láttam, visszahoztad a körítést, ugyan mi történt, és akkor a felszolgálók illik megkérdezni a vendégtől, és hogyha azt mondja, hogy sajnos ez neki sok volt, és nem tudtam megenni, ez rendben van, de a problémát viszont rögtön orvosolni kell. Volt olyan, amikor egy étteremben dolgoztam egy látványkonyhán, és akkor jött egy eléggé nagy darab pesti fiatalember a barátnőjével, és mikor készítettem az ennivalót, akkor azt mondta, hogy így éppen maga elé mondta, hogy én most bemegyek és megcsókolom a szakácsot, és így magam elé én meg oda morogtam, hogy inkább küld be a barátnődet, és akkor így rám nézett, és azt mondta, hogy akár őt is beküldöm. Tehát azt gondolom, hogy ez ugyan vicces, de ettől nagyobb élmények a szakácsnak nem kellenek, de szüksége van, hogy megdicsérjék a munkáját. A közelmúltban egy tokai versenyen is részt vettek, és ott is érték önt olyan benyomások, amelyek tulajdonképpen több éves munkáját ismerték el. Hát ez igen, ez a Snita Sámuel Magyar Éttermek Kultúráért Egyesületnek a tokai látogatása volt, pincelátogatása, borízlelése volt. Tokahegyen mindig összegyűlnek, és 2-3 hónaponta elmennek, ők az ország legjobb éttermi szakemberei közül kerülnek ki. És mi főztük nekik azt az ennivalót, amivel vártuk őket, ez éppen egy olyan paprikás csirke volt sajtos rapacskával, ami csirkecomból készült és le volt bőrözve, illetve volt egy erőleves egy borúfás galuskával. Ez volt a fogadóételük, és akkor volt egy díszvacsora, egy 4 fogásos díszvacsora este, és az úgy, hogy menübeolvasással, de hát olyan embereknek, akik hát tényleg értenek a szakmához. Tehát nem azért, mint egy átlagember nem ért hozzá, de ők kifejezetten, és mivel kifejezetten értenek hozzá, meg is tudják fogalmazni a kritikákat. Hát itt csak dicséreteket fogalmaztak meg, és amikor 30 ember dicséri meg, és akkor kap a végén az ember egy oklevelet, ami tehát nem pénzzel mérhető, de rá van írva, hogy mit tettem a magyar éttermi kultúráért, akkor az egy nagyon-nagyon nagy boldogság az embernek. És ha már a közelmúlt eseményeire tekintünk vissza, akkor a Magyar Nemzeti Gasztronómiai Szövetség mesterri avató vacsorája is a közelmúltban volt. Egészen pontosan egy 7 fogásos díszvacsorán vett részt. Erről mit tudhatunk? Ez valóban így történik minden évben. Szerencsére a Gasztronómiai Szövetségünk megrendezi, a Magyar Nemzeti Gasztronómiai Szövetség. 200 főre, 10 fős körasztalokon 7 fogásos díszgála étkezés, amit hát tényleg egy csodálatos, minden egyes fogáshoz szommelié által ajánlott bor, 3 alkotóelemes hideg előétel volt, egy egészen különleges füstölt csicsóga krémleves volt, kéksajtos derejével, ami hát döbbenetes, hogy így elmondjuk, és ízében is tényleg egy kiváló dolog volt. Volt egy halvariáció folyami harcsából és lazaszból, paraj, mártással, elegánsan, klasszikusan megtálalva. Aztán volt egy grapefruit pihentető szörbé, majd volt egy lassan sütött szürke marha hátszín, sült burgonya krémmel és tavaszi bébizöldségekkel, vörös bor mártással, tényleg lenyűgöző volt, és a végén volt egy 3 elemből álló, de főleg a csokoládéra koncentráló desszert, egy dísztányér desszerten. Hát kész, ez valami gyönyörűséges volt a menüsor, ez egészen biztos, és ezen érdemes volt részt venni. A vacsora után természetesen 4 mesterszakácsot, 1 mestercukrászt, egy bartendert és 3 ételi mestert avatott a szakma, amit hát mindig nagyon nagy tisztelettel szoktunk végignézni, mert ez egy nagyon nagy ünnepe a szakmánknak. Melyik fogalmazásom a helytálló? Végig lehet enni egy ilyen menüsort, vagy végig lehet kóstolni egy ilyen menüsort? Egy ilyen menüsort végig lehet enni, mert nem olyan tételben vannak tálalva, hogy tehát ahogy bemegyek egy csárdába, és akkor egy adag étellel jó kell, hogy lakjak, hanem mindenből apró, finom, elegáns kis falatok. Természetesen, ha ezt összeadom a 7 fogást a végére, akkor ez egy elég jelentős mennyiség, de ez mindez 3 órán, 3,5 órán keresztül zajlik, tehát van idő rá pihenni. És kíváncsian teszem fel ezek után a kérdést, hogy egy mesterszakácsnak, jelen esetben önnek van-e kedvenc étele? Olyan étel, amely minden felett áll. Van. Itt az iskolánkban szokott lenni olyan találkozó, amikor a Berzében végzett mesterek találkoznak. Mindig olyan ételeket főzünk, amit a szakácsok nagyon szeretnek. Tehát ők azért Kúri Lacit, Pap Károly urat mondhatnám, ezek mind mesterszakácsok és Miskolc hírességei a vendéglátásban. Az első alkalommal szalontüdőt főztem zsemlegombóccal, tehát elmertem vállalni nekik, hogy főzek. Ez egy nagyon kritikus étel, és mindannyian nagyon-nagyon szeretjük.
A második alkalommal egy kacsacombot volt vörösbor és aszalt szilvás párolt káposztával és hagymás cőrburgonyával. Ezt is nagyon szeretjük, én is magam, hogyha rorzira sütött kacsamell, akkor azt is nagyon-nagyon. És a harmadik alkalommal pedig csülkös pacal volt petrezselymes burgonyával, ami szintén egy ilyen szakácsétel, és mindannyian nagyon szeretjük. A negyedik alkalommal mit fogok főzni, azt még nem tudom, vannak ötleteim, de még azt nem árulom meg. Ezek az ételek magukért beszélnek, de mindemellett engem nagyon érdekelne, hogy mi a szépsége az ön számára ennek a szakmának, miért szereti a szakács szakmát és hivatást, hogyan fogalmazná meg? Vannak nyersanyagok az asztalon, amit össze kell rakni egy bizonyos sorrendbe, gyönyörűen ki kell tálalni, és egy másik embernek és saját magamnak örömét okozok azzal, hogy megkóstoltam, nekem jó volt, a vendég elmondja, hogy neki jó volt, akkor mind a ketten jól jártunk. És ettől egyszerűen nem hiszem, hogy meg kéne, hogy fogalmaznom. Szóval az egyik szakmai példaképemmel Kandik Ferenc úrral beszélgettem, mentünk egy díszvacsorára, hogy ahova elértünk, az nem kevés. És ezt a szakmát nagyon-nagyon szeretjük, és most elértünk oda, hogy amit eddig évek során ettől a szakmától kaptunk. Tehát az, hogy a szakmát nekünk azt feltétlenül szeretnénk, vagy vissza kell úgy gondoljuk a szakmának adni, ez sem kézzel foghatóan, hanem nagyon sok olyan tettel, amit ez a szakma megérdemel.